kukamadarak, azt csipogják kukanap. Kitárul a tároló, szól a kuka induló. Úgy ugrik a sok lakó, mint a Super Mario. Van, aki ékerekes, az enyém szép kis hengeres. Ott kilóg egy petpalack, beledobta a paraszt. Vigyázz paraszt, miket teszel, az vagy, amit beleteszel. Coconut, coconut, ma van a coconut. Coconut, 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 ma van a coconut. Milyen nap van ma hétfő? Kukalap, Milyen nap van ma szerda? kukalap. Kiraktad a kukát? Mi? A kukát? Nem. Akkor szaladj, mert viszik mindjárt. Mit csináljak, nem tudom, hogy mikor van a kukanap. Ha nem rakom ki, itt marad a szemét és berohad. De mi ez a rothadó bűz, milyen rohadt lélötyög már megint az alján. Mindjárt elhányom magam, ja, ez csak a föld kukorica meg a dinnye. Hey, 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 te kuka, hogy a francba fér beléd ennyi zsuva. Hey, te kuka, hogy a francba fér beléd ennyi zsuva. Kukanap, kukanap, máma van a kukanap. Süt a nap, süt a nap, máma van a kukanap. Kukanap, kukanap, nem lesz kuka ez a nap. Süt a nap, nem lesz kuka ez a nap. Kukanap,